Százezredekig Európa, Afrika és Ázsia egy együttélés színtere volt, amely örökre meghatározta az emberi történelmet. Ugyanazon a jeges és ellenséges bolygón két faj járkált egyenesen, vadászott intelligensen, gondoskodott gyermekeiről, és a tüzet félelem és csodálat keverékével nézte, a neandervölgyiek és a Homo sapiens. A neandervölgyiek több mint 400 000 évvel ezelőtt jelentek meg Európában, az ősi hominidák egy külön ágazatának leszármazottai voltak, akik Afrikából vándoroltak. Testük robusztusabb és kompaktabb volt, a hideghez alkalmazkodva. Széles mellkas, rövid végtagok, nagy izomerő és hosszúkás koponya, amely még a modern emberénél is nagyobb agyat fogadott be. Előreugró arcuk, kiemelkedő szemöldökívükkel és erős állkapcsukkal félelmetes megjelenést kölcsönzött nekik, de ezen primitív anatómia alatt egy olyan elme dobogott, amely képes volt eszközöket készíteni, pigmenteket használni és eltemetni halottaikat. Eközben Afrikában a Homo sapiens anatómiailag modern formává fejlődött. Karcsúbb testtel, nagyobb hőállósággal és hosszú gyaloglásra, vadászatra optimalizált tüdőkapacitással döntő előnyt fejlesztettek ki. A szimbolikus összetettséget. Rajzoltak, énekeltek, díszítették testüket, és artikulált nyelven adták át tudásukat. Világuk nem korlátozódott a kézzel foghatóra, már képesek voltak elképzelni a láthatatlant. A neandervölgyiek uralták a hideg erdőket és az európai barlangokat. A sapiens a afrikai nap alatt virágzott, de mindkettőnek ugyanaz volt az ellensége, az éghajlat. A hosszú jégkorszakok alatt az ökoszisztémák brutálisan változtak. A folyók befagytak, a csordák vándoroltak, a vadászat ritkává vált. Az emberi migrációs útvonalak állandóan keresztezték egymást. Így körülbelül 60 000 évvel ezelőtt megkezdődött a kapcsolat a két 100 000 év evolúció által elválasztott rokonfaj között. Az érintkezés nem mindig volt békés. Genetikai csere történt, amely ma a legtöbb modern ember DNS-ében is látható 1–4%-os neandervölgyi örökséggel. De versengés is volt a területért, zsákmányért és menedékért. Európai barlangok hosszú ütközetek tanúi lettek. Két különböző emberiség harcolt a túlélésért ugyanabban a világban. A neandervölgyiek kifinomult kőeszközökkel rendelkeztek, az úgynevezett mustériai iparral, amelyet szabályozott pattintás technikájával készítettek. Bölényeket, mamutokat, óriási szarvasokat és barlangi medvéket vadásztak. Táborhelyeiken tűzhelyek, eszközök, állati fogakból készült nyakláncok és vörös okkerpigmentek maradványait találták. Mindez arra utal, hogy primitív, szimbolikus gondolkodással rendelkeztek. Értették a halált, és valószínűleg egyszerű temetkezési rítusokat gyakoroltak. A sapiens ezzel szemben nem csak túléltek, kultúrát teremtettek. Európába érkezésükkor felismerhetetlen nyomokat hagytak olyan barlangokban, mint Chauvet, Altamira és Lascaux, ahol pontosan és érzelemmel ábrázolták az állati életet. Képzelő erejük lehetővé tette mítoszok létrehozását, nagyobb csoportok összetartását és együttműködést olyan módon, amelyet a neandervölgyiek soha nem értek el. Ez a kollektív gondolkodás képessége végső soron legerősebb fegyverük volt. Mindazonáltal a két faj közötti távolság nem volt olyan szakadék, mint ahogyan sokáig hitték. A genetikai bizonyítékok azt mutatják, hogy gyakran kereszteződtek, megosztották a technológiákat, és bizonyos esetekben generációkon keresztül egyazon területeken éltek együtt. A mi és az ők közötti határ olyan elmosódott volt, mint a szükség és az erőszak vonala. Az El Cidroni, Asturia, Krapinai, Horvátország vagy La Chapelle-aux-Sancy, Franciaország lelőhelyeken talált neandervölgyi maradványok intenzív és brutális életről tanúskodnak. A testeken régi törések látszanak, amelyek begyógyultak, jelezve a kölcsönös gondoskodást. Néhány fog, amelyet az eszközhasználat miatt elkoptattak, csontok pontos vágási nyomokkal és dekorációs tárgyak mélyebb gondolkodást jeleznek, mint korábban hitték.
Ezzel szemben az afrikai Homo sapiens legrégebbi maradványai, mint Homo kibis vagy Herto, már ismerős arcokat mutatnak. Markáns áll, kerek koponya és összetettebb társadalmi szervezet. Mindkét faj vadász, gyűjtögető és mélyen a csoporttól függő volt. Azonban amikor a környezet kezdett romlani, a szolidaritás szelektívvé vált. Az elszigetelt csoportoknak el kellett dönteniük, ki eszik és ki nem. Az empátia, amely a kooperációhoz szükséges, pragmatikus eszközzé vált. Csak a saját klánon belül volt érvényes. Kívül a másik versenytárs volt. Ebből az erkölcsi határból születtek meg az első árnyai annak, amit ma intraspecifikus erőszaknak hívunk. A barlangok mélyén az archeológusok emberi maradványokat találtak feldarabolva állati csontok mellett, mindkettőn azonos húseltávolítási jelekkel. Rituálék voltak, vagy éhség? A kultúra és a túlélés közötti vékony vonal elkezdett elmosódni. A sapiens nyelvet, művészetet és kereskedelmet fejlesztett, de egy új szimbolikus dominancia formát is, a képességet, hogy elképzelje az ellenséget. A neandervölgyiek kisebb számban nem rendelkeztek kognitív előnnyel. És bár erősek és ellenállóak voltak, világuk egyre zártabb, jeges, éhes és egyre erőszakosabb lett. Valamikor 40 és 35 ezer évvel ezelőtt az utolsó neandervölgyiek eltűntek. Nem hirtelen esemény volt, hanem lassú leszármazási vonalak kihunyása. A sapiens elfoglalták barlangjaikat, vadásztak zsákmányukra, és részben örökölték vérüket. De valami többet is örököltek. Ősi emlékezetet arról, mire voltak képesek, amikor az éhség és a félelem uralta elméjüket. Az erőforrások hiánya a legutóbbi jégkorszakban. Körülbelül 75 ezer évvel ezelőtt a Föld a közelmúlt egyik legellenségesebb időszakába lépett, a legutóbbi jégkorszakba. A sarki jégtakarók északról hatalmas jégtömbként nyomultak előre, elnyelve erdőket, folyókat és völgyeket. A bolygó klímája hirtelen lehűlt. Ami mérsékelt táj volt, az száraz tundrává változott, ahol a szél vágta a bőrt, és a nap alig tudta áttörni a hóködöt. Az európai neandervölgyiek és az Afrikából terjedni kezdő első Homo sapiens csoportok számára a túlélés mindennapi stratégiai és szerencse kérdésévé vált. A hőmérséklet halálos szintre süllyedt. A gleccserek borították Skandináviát, Németországot és Franciaország egy részét. A tengerek visszahúzódtak, új szárazföldi útvonalakat nyitva, de egyúttal bezárva ökoszisztémákat. Ezekben a körülményekben minden erőforrás értékes volt, minden hiba életbe kerülhetett. Az állatok, amelyek két csoport táplálékát évezredeken át biztosították, elkezdtek eltűnni vagy melegebb területekre vándorolni. A gyapjas mamutok, a gyapjas orrszarvúk, a sztyeppei bölények és a megacerinok a kevés vegetációt követve vándoroltak. Ebben az állandó kivándorlásban az embereknek követniük kellett őket, elhagyva menedékhelyeiket és újra alkalmazkodva ismeretlen területekhez. A vadászatban és nyomkövetésben jártas neandervölgyiek a robusztus fiziológiájuknak és a természetes menedékek ismeretének köszönhetően jobban bírták a hideget. Mély barlangokban éltek, ahol a tüzet éjjel-nappal fenntartották. A nők bőrt készítettek vastag ruhákhoz, míg a férfiak precízen faragták az eszközöket. A probléma azonban nem csak a hideg volt, hanem az éhség is. Az élelemhiány láthatatlan erővé vált, amely formálta viselkedésüket, társadalmi szervezetüket és legsötétebb ösztöneiket. Az európai barlangok, mint az El Sidrón vagy a Goyet üledékei hosszú időszakokat mutatnak nagy zsákmány nélkül, amit emberi csontok felhalmozódása követett manipuláció jeleivel. A jég és hamurétegek hirtelen, klimatikus megszakításokat rögzítenek, évtizedekig tartó teleket. Ezekben az időszakokban a csoportok minimálisra csökkentek, egész családok rekedhettek el egy barlangban készletek nélkül, várva a tavaszt, amely néha sosem érkezett el. Az Afrikából észak felé haladó Homo sapiens
hasonló helyzettel szembesült. Áthaladva a Közel-Keleten és belépve Európába egy félsivatagos, jeges és ellenséges kontinenssel találkoztak. A vegetáció ritka volt. A fák főként nyírek és görbefenyők voltak. A táj többi része a hideg szél által sújtott síkság volt. A tűz lett a legértékesebb javuk, az egyetlen pajzs a halál ellen. A túlélés együttműködést, de döntéshozatalt is igényelt. Mikor haladjanak, mikor álljanak meg, és kit etessenek először. A vadászat veszélyessé vált. Az emberi csoportok az állatokat üldözték, amíg ki nem merültek, kőhegyű lándzsákkal és bekerítő stratégiákkal. Egy sikertelen vadászat a klán összeomlását jelenthette. A húst hierarchikusan osztották. Először a vadászok, majd az anyák és a gyermekek. Az öregek, ha nem volt elég, egyszerűen nem ettek. Ez a könyörtelen logika volt a túlélés utilitarista gondolkodásának magja a jégkor végső határain. Ahogy az éhség hosszabbodott, a csoportok közötti verseny fokozódott. A jég nem csak elválasztotta a területeket, definiálta is azokat. Minden völgy, ahol vadászat vagy víz volt, értékes erőforrássá vált, amiért érdemes volt ölni. A régészek erőszakos összecsapások bizonyítékait találták. Törött koponyák, bordákba szúrt lándzsák, emberi csontok elégetve állati maradványok mellett. Az erőszak, amely bőség idején kivételes volt, a területi ellenőrzés eszközévé vált. Ebben a szélsőséges környezetben a morális határok elmosódtak. Amikor egy csoporttag meghalt, testét nem mindig temették el. Néhány helyen a csontokon finom vágások és szándékos törések látszanak a zsírban gazdag velő kinyerésére. A zsákmány hiányában az emberi test lett az utolsó energiatartalék. Ez még nem volt szimbolikus vagy szükségszerűen rituális cselekedet. Tiszta túlélés volt. A halott megevése azt jelentette, hogy legalább néhányan még egy napot túlélnek. A neandervölgyiek csontjain végzett nitrogén-izotóp vizsgálatok szinte kizárólag húsalapú étrendet mutatnak. Annyira függtek a hústól, hogy a zsákmány vándorlásakor nem maradt alternatíva. A Sapiens ezzel szemben nagyobb rugalmasságot mutatott, gyökereket, dióféléket és kagylót gyűjtöttek, amikor elérhető volt. Ez a táplálkozásbeli különbség, amely az új környezethez való alkalmazkodás képességét jelentette, kulcsfontosságú tényező volt mindkét faj sorsának meghatározásában. De még a Sapiens is szenvedett az éghajlat következményeitől. Afrikában a szárazságok visszaszorították a folyókat és egész régiókat sivataggá változtattak. Az emberi csoportok néhány menedékhelyre koncentrálódtak, például a déli partokra, ahol a tenger kínálta élelemmel éltek túl. Ebből a hiányból valami váratlan született, a nagyszabású együttműködés. A neandervölgyiekkel ellentétben a Sapiens hálózatokat hozott létre, megosztották az információkat és szövetségeket kötöttek. A szükség nem elszigetelte őket, összekapcsolta őket. A neandervölgyiek ezzel szemben kitartóan ellenálltak. Közösségeik kicsik, zártak és endogámok voltak. Amikor éhség sújtotta őket, csak a sajátjaikra támaszkodhattak. Ez a struktúra kohéziót adott nekik, de törékenységet is. Egy egyszerű járvány, egy vadászat nélküli tél vagy egy vezető elvesztése az egész csoportot veszélybe sodorhatta. A jég szabályozta a törvényeket, és az embernek fajtól függetlenül alkalmazkodnia kellett vagy eltűnt. Ebben a sivártájban az együttérzés gesztusai és az erőszak cselekedetei összemosódtak. Egy meggyújtott tűz életet jelenthetett. Egy árnyék a barlangban halált. Minden megtalált csonton, minden emberi sípcsonton lévő késnyomon ugyanaz a történet olvasható. Az éhség nem ismeri a morált. Amikor az éghajlati viszonyok körülbelül 45 000 évvel ezelőtt elérték csúcspontjukat, a neandervölgyiek és a Sapiens ugyanazokat a dél-európai területeket osztották. A barlangok megteltek füsttel, a tüzek ropogtak a törött csontokkal, és a kétségbeesett emberiség visszhangjai csendültek a jég alatt.
Ebben a környezetben a kannibalizmus már nem volt kivétel, és elkezdett rendszeres régészeti nyomokat hagyni. Őskori bizonyítékok a neandervölgyi kannibalizmusról. Az európai barlangok mélyén a csontok beszélnek, nem szavakkal, hanem a kezdő szem számára láthatatlan jelekkel. Precíz vágások, szándékos törések, tűznyomai és karcolások, amelyeket csak egy vadász vagy mészáros ismerne fel. Évtizedeken át a modern régészet egy kényelmetlen igazságot rekonstruált. A neandervölgyiek nem csak állatokat vadásztak, hanem emberi testeket is feldolgoztak. A legfeltáróbb lelet El Cidrónban, Észak-Spanyolország egyik barlangjában bukkant fel. Ott, egy szűk folyosón, amelyet évszázadok üledékei borítottak, a kutatók legalább 12 neandervölgyi egyén maradványait találták, férfiakat, nőket és gyerekeket. Csontjaik töredezettek voltak, a kővágások nyomai végigfutottak a combcsontokon, sípcsontokon és bordákon. A spirális törések pedig azt jelezték, hogy akkor törték el őket, amikor még velőjük volt. Egyik vágásnak sem volt nyilvánvaló rituális célja. Minden a feldarabolás és fogyasztás aktusára utalt. A kémiai vizsgálatok megerősítették. A csontokat tűznek tették ki, némelyik még részben meg is égett. A maradványok között kőeszközöket találtak emberi zsírral, mintha húst vágtak volna velük. Nem voltak elejtett állatok, sem ragadozók nyomai. Csak emberek felett. A tudósok arra a következtetésre jutottak, hogy a csoport túlélési kannibalizmust gyakorolt, valószínűleg lavina vagy végtelen tél okozta bezártság után. El Cidrón azonban nem volt elszigetelt eset. Krapinában, Horvátországban több mint 800 csonttöredék került elő, amelyek körülbelül 30 neandervölgyihez tartoztak. A csontok összetörtek voltak, némelyiken ütésnyomok, másokon ugyanazok a karcolások, mint amilyeneket nagy állatok vadászatánál figyeltek meg. A koponyákat precízen nyitották ki az agy kivételéhez, amely gazdag zsírban és fehérjében. A minta újra és újra megismétlődött. Az emberi testet táplálékforrásként kezelték. Egy másik ikonikus hely Moula-Guercy a Rhône völgyben, Dél-Franciaországban. Ott a régészek emberi és szarvas csontokat találtak keveredve ugyanabban a kontextusban, mindkettőn azonos vágási és törési nyomokkal. Az emberi csontokat főzték és égették, a mikroszkópos vizsgálatok kimutatták, hogy a bőrt kovakő késsel távolították el. Nem voltak sírok vagy rituális elrendezések, csak egy megosztott étel szétszórt maradványai. Ezek a bizonyítékok azt sugallják, hogy a kannibalizmus nem volt elszigetelt vagy kivételes cselekedet. Számos lelőhelyen, például La Quina, Baume Moula és Le Pradelles ugyanaz a sorrend ismétlődik. Halál, feldarabolás, törés, tűz és elhagyás. A neandervölgyiek tudták, hogyan használják fel a test minden részét. Az izomhúst, a combcsont velőjét, az agyzsírt, még a nyelvet is. Az éhezés és elszigeteltség környezetében egy elhunyt társ teste egyszerűen azonnali energiaforrás volt. Évekig az antropológusok vonakodtak elfogadni ezt az elképzelést. Könnyebb volt a neandervölgyieket durva, holtakat eltemető lényekként elképzelni, mint olyan lényekként, akik képesek egymást enni. A molekuláris tudomány azonban megerősítette a brutális bizonyítékokat. Az emberi kollagén vizsgálata kőeszközökön és az állati és emberi csontokon lévő mikrovágások összehasonlítása azt mutatta, hogy mindkettőt ugyanúgy dolgozták fel. A különbség nem a technikában, hanem a még nem létező tabuban volt. A neandervölgyi kannibalizmusnak két fő motivációja tűnik. Bizonyos kontextusokban túlélésből fakadt, a szélsőséges éhség terméke volt. Máskor agresszió vagy dominancia jele lehetett. Néhány koponya halálos ütéseket mutat, majd a hús letépésének nyomait. Nem minden elfogyasztott egyén halt éhen, némelyeket meggyilkoltak. Olyan barlangokban, mint a belgiumi Gólyet, a koponyatörések csoportok közötti erőszakra utalnak.
A csontokat hidegen és módszeresen kezelték, vágták, főzték, törték és halmozták. Nem volt benne felesleges kegyetlenség. Számukra a test anyag volt, hús, amelyet jól lakottságra vagy hatalom szimbolizálására használtak. A szükség és a szándék közti határvonal elveszik a barlangok sötétjében. Talán a kannibalizmus bizonyos esetekben az ellenség megszerzésének, erejének, magukévá tételének vagy teljes fizikai eltávolításának módja volt. A régészet nem hallja a szavaikat, de az eszközök és a csontok egy bonyolultabb gondolkodásmód bizonyítékai, mint a puszta éhség. A kutatók időbeli mintázatot is észleltek. A kannibalizmus bizonyítékai növekednek a szélsőséges éghajlati időszakokban, például a jégkorszaki stádiumokban, amikor az erőforrások szűkösek voltak és a populációk fragmentáltak. Minél hidegebb és szárazabb volt a környezet, annál gyakoribbak voltak az emberi fogyasztás jelei. Ezekben a kritikus pillanatokban a társadalmi szabályok összeomlottak, és a túlélés törölte az identitás vagy a rokonsági viszony bármely fogalmát. Feltáró jelenség, hogy még azokon a helyeken is, ahol formális temetkezések voltak, mint La Ferrassier vagy Sanidar, kannibalizált maradványokat találtak a közeli geológiai rétegekben. Ez azt sugallja, hogy a két viselkedés együtt létezett: a tisztelet és a fogyasztás, a gyász és a szükség. A neandervölgyiek eltemethették a gyermeket virágokkal, és máskor megfoghattak egy éhező felnőttet. Minden értelemben emberek voltak. Képesek voltak empátiára és borzalomra. A jó vadember hagyományos képe összeomlik a bizonyítékok láttán. A csontokon található mikroszkopikus jelek sebészi pontossággal beszélnek. Minden vonal, minden törés a szélsőséges túlélés történetét meséli el. A neandervölgyiek ismerték az emberi anatómiát, mert közvetlen tapasztalatból tanulták meg. Tudták, hol vágjanak, hol törjenek, melyik rész táplál a legtöbbet. Ugyanazzal a technikával tették, amellyel egy szarvast vagy medvét nyúztak. És mégis nem voltak szörnyek. Egy olyan világ gyermekei voltak, amely nem bocsátotta meg a gyengeséget. A jeges hegyek, a tűz nélküli éjszakák, a végtelen telek arra kényszerítették őket, hogy szembenézzenek a halállal. Ebben a sötét tükörben felfedezték, hogy a vadász és a zsákmány közötti határ könnyen fordítható. Amikor az utolsó neandervölgyi klánok kihaltak körülbelül 40 000 évvel ezelőtt, nem csak eszközöket és tűzmaradványokat hagytak maguk után, hanem az emberiség történetében az első bizonyítékát a szisztematikus kannibalizmusnak is. Egy örökség, amelyet a Homo sapiens is csendben megosztott. Korai Homo sapiens kannibalizmusa. Amikor a Homo sapiensek elkezdtek terjeszkedni Afrikán kívülre, nem csak eszközöket, tüzet és nyelvet vittek magukkal. Egy láthatatlan örökséget is, a képességet, hogy bármit megtegyenek a túlélés érdekében. Kelet-Afrika sivatagaiban, a földközi tengerpartjain és a Levante hegységeiben az éhség továbbra is minden erőnél erősebb volt. Ott az első anatómiailag modern emberek olyan viselkedés nyomait hagyták, amely olyan régi, mint a szükség, a kannibalizmus. Az etiópiai Herto lelőhelyen több mint 160 000 éves emberi maradványokat fedeztek fel. Közöttük koponyadarabok szabályos vágásnyomokkal, egyértelmű jelei a hús eltávolításának. A halántékok párhuzamos barázdái, az állkapocs kontrollált eltávolítása és a koponya alapján lévő bevágások azt mutatták, hogy nem egyszerű temetésről van szó. A nyomok ugyanazok voltak, mint amelyeket a vadászok hagynak, amikor állatbőrt és izmokat távolítanak el. Nem találtak rituális eszközöket, adományokat vagy temetkezési szimbólumokat. Csak az emberi testet kezelték fogyasztásra szánt húsként. Dél-Afrikában a Border és a Classis River Mouth barlangjai hasonló maradványokat tártak fel, amelyek körülbelül 100 000 évesek voltak. Tört emberi állkapcsok, hosszú csontok eltörve a velő kinyeréséhez, és a koponyák alulról nyitva, ahogy az antilopoknál tették.
Egyes esetekben a darabokat elégették, ami főzésre vagy közvetlen tűznek való kitettségre utal. Mikroszkópos elemzések kimutatták, hogy a vágásokat finom, ellenőrzött kőpengékkel végezték. Nem volt kaotikus erőszak. Technika, tudás, gyakorlat volt. A régészek egyetértenek abban, hogy ezek a leletek nem rituális cselekményeket, hanem túlélési kannibalizmust jelentenek. A pleisztocén hosszú aszályai során az emberi csoportok partmenti menedékekbe szorultak, ahol nem volt hozzáférésük nagy állatokhoz. Ezekben a kritikus időszakokban az emberi test lett az utolsó élelmiszerforrás. Az emberi hús, gazdag fehérjében és zsírban, a legkézenfekvőbb forrás volt, amikor minden más kudarcot vallott. Azonban nem minden bizonyíték az éhségről szól. Újabb helyszíneken, mint például Gouf's Cave Délnyugat-Angliában és Dolní Vestonice Morvábiában, az emberi maradványok összetettebb történetet tárnak fel. Gouf's Cave-ben, amely körülbelül 15 000 éves, gondosan vágott és csiszolt emberi koponyákat találtak, hogy csészéket formáljanak belőlük. A hús eltávolításának jelei világosak, de a törések tiszták, szimmetrikusak, szinte esztétikusak. A kutatók úgy vélik, hogy az akkori szapiensek rituális kannibalizmust gyakoroltak, ahol a halott elfogyasztása a temetési vagy mágikus szertartás része volt. Dolní Vestonicében, a felső paleolitikumi vadásztelepülésen az emberi csontok keveredtek a mamutok és sarki rókák maradványaival. Itt a csontokon lévő bevágások és a tűz nyomai azt sugallják, hogy a húst főzték, de a testeket gondosan elhelyezték ékszerekkel és pigmentekkel együtt. Ez a darabolás és tisztelet közötti kontraszt még zavarba ejtőbb kérdést vet fel. Lehetette a kannibalizmus a tisztelet formája? Az antropológusok azt javasolják, hogy egyes sapiens csoportoknál a halott elfogyasztása annak megőrzését jelentette. A test elfogyasztása módja volt annak, hogy erejét vagy lelkét beépítsék a csoportba. Szimbolikus tett, amely a halált folytonossággá változtatta. Ebben a kontextusban a kannibalizmus nem bűn, hanem kötődés volt. Ennek az értelmezésnek a legerősebb bizonyítékai olyan területekről származnak, mint Új-Guinea vagy az Amazonas, ahol hasonló gyakorlatok egészen a közelmúltig fennmaradtak, rituális vagy szellemi jelentéssel. De a legnyugtalanítóbb bizonyíték Kelet-Európában található. Mládecben, a mai Csehországban és Predmostiban olyan emberi maradványokat találtak, amelyek vágásnyomai megegyeznek az állatok feldolgozásához használtakkal. Egyes csontokon a jelek a legértékesebb táplálkozási területeken koncentrálódnak: comb, karok és hát. Más csontok spirálisan törtek, ami a velő kinyerésének jele. Nincsenek temetkezési jelek. A tűz, a törés és az elhagyás volt ezeknek a testeknek a végső sorsa. A neandervölgyiekhez képest a sapiensnek volt szimbolikus nyelve, művészete és vallása. És mégis a környezeti összeomlás pillanataiban viselkedésük azonos lett. Az intelligencia nem mentette meg őket az éhségtől, csak hatékonyabbá tette őket a borzalomban. A kannibalizmus univerzális emberi válasszá vált, egy lehetőség, amely minden közösség elméjében aludt, amikor a természet visszavonta kegyét. A Góf barlangban, a koponyákon kívül, amelyekből tálak készültek, a régészek gyermekek és nők csontjait találták, amelyek jelezték, hogy együtt főzték őket az állatokkal. A bordák és combcsontok törései azonosak azokkal, amelyek akkor keletkeznek, amikor friss csontot ütnek meg zsír kinyeréséhez. A maradványokat szétoszlatták, mintha egy közösségi tűzre dobták volna őket. Nincs bizonyíték korábbi erőszakra. Minden arra utal, hogy a testek ugyanazon csoport tagjaihoz tartoztak, természetes vagy véletlen halállal haltak meg, majd szükség vagy hit utolsó aktusaként fogyasztották őket. Afrikában, Európában és Ázsiában a nyomok majdnem azonos mintázattal ismétlődnek. Nem számít a régió vagy az éghajlat, ahol az éhség uralkodott, az emberi testrésze volt a táplálékláncnak.
Ami változik, az a szándék. Néha tiszta túlélés, máskor szimbolizmus. De mindkét esetben az állat és az ember közötti határ elmosódott. A Gauf-barlangban végzett maradványanalízis még többet is feltárt. Az arc csontjain, különösen a szemek és a száj körül lévő vágásoknak nem volt táplálkozási értékük. Precíz, ismétlődő vágások voltak, talán egy szertartás részei. Egyes tudósok úgy vélik, hogy ez egy olyan cselekedet volt, amelynek célja az elhunyt identitásának törlése, egy módja annak, hogy visszavezessék a személyt az impersonálishoz, bűntudat nélküli étellé alakítva. Ebben az értelemben a kannibalizmus nem csak a testet, hanem az elmét is kielégítette. A tűz volt az utolsó bíró. Sok ilyen barlangban az emberi csontok megfeketülve, elégetve, apró darabokra törve, hamuval és tört kövekkel keveredve jelennek meg. Ezek az emberek pontosan tudták, mit csinálnak. Uralták a tüzet, értették az anatómiát, és tudták, hogy az emberi hús elegendő energiát tartalmaz egy újabb nap túléléséhez. A kannibalizmus, mint túlélési stratégia. A pleisztocén határain, amikor a jég borította Európát, és a nap alig érintette a földet, a túlélés már nem volt választás kérdése. Minden nap harc volt a hideg, az éhség és a sötétség ellen. Ebben a bizonytalanság nélküli világban a kannibalizmus nem rendkívüli cselekedet volt, hanem bizonyos pillanatokban életstratégia. Az emberi csoportok, legyenek azok neandervölgyiek vagy homo sapiensek, a biológiai összeomlás szélén éltek. Az éhínségek nem heteken át tartottak, hanem teljes évszakokon keresztül. A gleccserek elzárták az útvonalakat, a csordák délfelé vándoroltak, a völgyek pedig elnéptelenedtek. Amikor a vadászok zsákmány nélkül tértek vissza, a tűz lassan kialudt, és a csend betöltötte a barlangokat. Az éhség nem csak fizikai volt. Jelenlét, amely felfalta az elmét, torzította az értékeket, és a másik testét vágy és félelem tárgyává változtatta. Közép- és Nyugat-Európa régészeti leleteiben a bizonyíték egyértelmű. Az emberi csontokon látható vágások ismétlődnek egy állandó mintázat szerint. Szétszedés, hús lehúzása, csonttörés, tűz. Néhány esetben a testeket anatómiai pontossággal szétszedték. A végtagokat eltávolították, a csontvelőt kivették, az izmokat megfőzték. Mindez az emberi fogyasztás módszeres szervezettségére utal. Nem ellenőrizhetetlen impulzusokról volt szó, hanem felhalmozott tudásról. Olyan barlangokban, mint a francia Les Pradelles vagy a Baume Moula-Guercy, a régészek nyugtalanító felfedezést tettek. Az emberi csontokon ugyanolyan feldolgozási jelek voltak, mint a vadászott szarvasok és bölények csontjain. A technikák azonosak voltak. Ezek a csoportok nem különböztették meg az emberi és állati húst, amikor a túlélés volt a tét. A kőkemencék mellett a tűz közelében a férfiak, nők és gyermekek megégett maradványai együtt éltek a szarvasok és farkasok csontjaival. Amikor az éhség kollektívvá vált, a tabu megszűnt, mielőtt egyáltalán létezett volna. Törvények és vallás nélküli környezetben az erkölcs törékeny és új keletű konstrukció volt. Egy halott elfogyasztása azt jelenthette, hogy a klán még egy napot túlél. A döntések kegyetlenek, de racionálisak voltak. Egy felnőtt ember teste elegendő energiát biztosíthatott egy család táplálására egy hétig. A legértékesebb részek a koponyazsír, a hosszú csontok velője, a máj és a szív voltak. Néhány lelet még logisztikát is sejtett. El Sidrónban a kutatók megfigyelték, hogy a testeket rendszeresen szétszedték, és a maradványokat a tűzhelyek közelében rendezték el. A folyamat sorrendben zajlott, először a hús lehúzása, majd a csonttörés, végül a részleges főzés. A koponyákat sok esetben precízen nyitották fel az agyhoz való hozzáférés érdekében. Nincsenek jelek rituális erőszakról, csak hatékonyság. Az elszigetelt barlangi csoportok számára a halál nem jelentette a társadalmi kötelék végét.
A halottak továbbra is segíthették az élőket. Bizonyos kontextusokban a régészek úgy értelmezik, hogy a testeket természetes halál után fogyasztották el előzetes gyilkosság nélkül. Ez kollektív döntés volt, nem kegyetlen cselekedet. A társ teste táplálékká vált, és halála funkcionális jelentést nyert. Áldozat a csoport túléléséért. A közelmúltban a párhuzamok elkerülhetetlenek. A történelemben dokumentált éhínségek, mint például a leningrádi ostrom vagy az 1972-es Andok azt mutatják, hogy az emberi agy ugyanúgy reagál extrém nyomás alatt. Az erkölcs a szükséghez igazodik. Ebben az értelemben a paleolitikumi vadászok nem szörnyek voltak, hanem az elsők, akik felfedték a civilizációt az ösztönnel elválasztó vékony határvonalat. Az angliai Gough's Cave és a franciaországi Marie-Lac-le-Franc maradványai megerősítik, hogy egyes csoportok ezeket a cselekedeteket ismételten, talán tanult módon követték el. A régészeti rétegekben váltakozó bőség és éhínség időszakai figyelhetők meg, vadászati maradványok emberi csontokkal vegyítve. Nincs jel a társadalmi összeomlásra vagy elvándorlásra. Épp ellenkezőleg úgy tűnik, hogy a kannibalizmus lehetővé tette a csoport fennmaradását a legsúlyosabb klimatikus válságok idején. A biológia is szerepet játszott. Az emberi test magas minőségű kalóriák forrása, különösen a jégkorszak kontextusában. A telített zsírok, a csontvelő és az agy energiasűrűsége meghaladja sok kis zsákmányét. Az emberi hús fogyasztása a túlélés és a halál közötti különbséget jelenthette egy vadászat nélküli télen. Ebben az értelemben a kannibalizmus nem erkölcsi bukás volt, hanem szélsőséges környezeti alkalmazkodás. A tűz minden paleolitikus élet központja, ezeknek a cselekedeteknek a színterévé vált. A megégett csontok 200 és 500 Celsius fok közötti kontrollált hőmérsékletet mutatnak, ami szándékos főzésre utal. Nincs jel a pánikra vagy improvizációra. A testeket úgy kezelték, mint bármely más táplálékforrást, talán rituális csenddel, talán ugyanazzal a közönyösséggel, amellyel egy szarvast daraboltak. A szokás erősebb volt a rettegésnél. A kannibalizmus társadalmi következményekkel is járt. A gyengébb egyedek, például gyermekek, idősek vagy sebesültek először haltak meg, és ennek megfelelően ők voltak az elsők, akiket elfogyasztottak. Kis, zárt társadalmakban ez a kényszerű szelekció megváltoztatta a belső kapcsolatokat. A haláltól való félelem összefonódott azzal a bizonyossággal, hogy táplálékként szolgálnak majd. E korai emberek elméjében a test és az erőforrás közötti határ lassan eltűnt. Egyes maradványok szándékos posztmortem töréseket mutatnak szimbolikusan érzékeny területeken. Koponya, arc, kezek. Nem minden a éhségről szólt. Lehetséges, hogy idővel a halottak fogyasztása primitív spirituális dimenziót kapott, a leesett tisztelete fizikai beépítéssel. De ez a dimenzió, ha létezett, csak sejthető. Amit a bizonyítékok megerősítenek, az az, hogy a gyakorlat ismétlődő volt, nem elszigetelt. A paleoantropológusok szerint a glaciáció legsúlyosabb csúcsai alatt 50 000 és 40 000-vel ezelőtt a kannibalizmus végső menedékstratégiát jelentett. A sziklai menedékekben, ahol a szél nem szűnt meg, a családok a tűz köré gyűltek, nem vadászni, hanem ellenállni. Minden eltört csont, minden gondosan végrehajtott vágás a racionalizált kétségbeesés tanújele volt. A modern tudomány még az emberi fehérjék mikroszkopikus maradványait is megtalálta a kovakő eszközökön, megerősítve, hogy az eszközök nem csak vadászatra szolgáltak, hanem emberi testek feldolgozására is. A túlélés abszolút pragmatizmust követelt. Minden világdarabot felhasználni, még ha az a világ saját magunk volt. Az évezredek során, amikor az éghajlat enyhült és a zsákmány visszatért a síkságokra, a kannibalizmus elvesztette gyakorlati funkcióját. De nyoma megmaradt a kollektív emlékezetben. Talán ezért vált az emberhús fogyasztásának gondolata minden későbbi emberi kultúrában tabuvá.
Egy ősi visszhang, amely emlékeztette az embereket arra, mi történt a legsötétebb napokban. Rituális és szimbolikus kannibalizmus. Amikor a természet elkezdett enyhülést nyújtani, és az éhség már nem irányította minden tettünket, valami megváltozott az emberi elmében. A tűz továbbra is égett a barlangokban, de a félelem hitbe fordult. Az emberek nem pusztán szükségből ettek, hanem jelentés miatt kezdtek enni. Így született a rituális kannibalizmus, egy olyan jelenség, ahol az emberi hús többé nem csupán táplálék, hanem a hatalom, a hit vagy a közösség szimbóluma lett. Ennek a változásnak az első nyomai a felső paleolitikum végén jelennek meg, amikor a Homo sapiens már uralta a nyelvet, a művészetet és a halált. A Gove's Cave barlangjaiban a tál formájúra faragott koponyák nem csupán étkezési improvizációk voltak. A törések szabályosak, a felületek csiszoltak, a szélek gondosan simítottak. Minden lépés szándékot tükröz. Az elhunyt elfogyasztása, koponyájából való ivás vagy csontjainak megőrzése része lehetett egy rítusnak, amely az élőket a halottakkal kötötte össze. Az emberi elme megtanulta értelmet adni a borzalomnak. Ha a múlt téli hónapokban egy társ húsa volt az egyetlen kalóriaforrás, most ez lehetett az út valami szent felé. A másik fogyasztása azt jelentette, hogy magunkba szívjuk erejét, megőrizzük lelkét, vagy megakadályozzuk energiájának elszóródását. Sok későbbi őskori kultúrában a testet a lélek edényeként értelmezték. Fogyasztása azt jelentette, hogy közel tartjuk és megakadályozzuk végső eltűnését. Nicholas Conard régész a Dunavölgyi településeket tanulmányozva emberi töredékeket talált, amelyeket ugyanolyan gondossággal dolgoztak fel, mint az elefántcsontmedálokat vagy a sírokat díszítő vörös pigmenteket. A csontokat kaparták és festették, valószínűleg ceremóniák részeként használták. Az emberi maradványok kezelése már nem az éhségre reagált, hanem a halál feletti szimbolikus túllépés szükségletére. Észak-Afrika és a Levante egyes régióiban a korai temetkezések különös gyakorlatot mutatnak. A testeket a temetés után idővel exhumálták, lecsontozva és újra rendezve. Elkülönített koponyák, hosszú csontok körökbe helyezve, maradványok rituális mágiákon elégetve. Mindez arra utal, hogy a holttest nem valami volt, ami eltűnni készült, hanem spirituális kötődés tárgya. Számos esetben a vizsgálatok kimutatták, hogy a húst kőeszközökkel távolították el, nem azonnali fogyasztás céljából, hanem tisztító rítus részeként. Ennek a viselkedésnek a gyökerei évezredeken át fennmaradtak. Későbbi óceániai, közép-amerikai vagy szubszaharai afrikai társadalmakban a szimbolikus kannibalizmust hatalmi formaként értelmezték. Egyes törzsekben a legyőzött ellenség szívének elfogyasztása bátorságot adott, másoknál egy ős testének része a leszármazást erősítette. Bár ezek a hagyományok sokkal később fejlődtek ki, eredetük visszakövethető az őskorba, amikor az emberi elme elkezdte ötvözni a fizikai és a spirituális világot. Az a gondolat, hogy a test hordozhat transzcendens erőt, megváltoztatta az ember kapcsolatát a hússal. Már nem az éhségről volt szó, hanem a szimbolikus birtoklásról. Néhány európai lelőhely csontjainak jelei eltérő mintát mutatnak, mint az étkezési feldolgozásnál. A bevágások sekélyek néha ismétlődnek tápérték nélkül. Rituális gesztusokat, az élet és a halál közötti átmenet aktusait jelképezhetik. A modern antropológia az endokannibalizmus kifejezést használja azokra az esetekre, amikor a közösség tagjai saját halottaikat ették tisztelet vagy összetartozás jeléül. Ezzel szemben az exokannibalizmus az ellenségek fogyasztására utalt, mint bosszú vagy uralom formája. Mindkét fogalom, bár későbbi, lehetővé teszi annak értelmezését, mit érezhettek ezek a paleolitikus csoportok. A másik test, a terület, trófea vagy szimbólum volt. A hús, nyelv.
A késői paleolitikumból Kelet-Európában előkerült egyes temetkezéseknél emberi csontok elégetve vörös okkerrel együtt, amelyet temetési rituálékkal hoztak összefüggésbe. Az okker, amely a vérrel és az élettel kapcsolatos, a regenerációt is szimbolizálhatta. Talán ezek a csoportok úgy hitték, hogy a halott egy részének elfogyasztása vagy csontjainak befestése segíti őt, hogy más síkon újra szülessen. Nincsenek végleges bizonyítékok, de az egybeesések túl sokan vannak ahhoz, hogy véletlenek legyenek. A szimbolikus kannibalizmus nem mindig jelentett erőszakot. Néha szeretetből fakadó cselekedet volt, egy mód arra, hogy az eltávozottat életben tartsák. Néhány későbbi kultúra, például az amazóniai vári, úgy gyakorolta ezt, hogy hitük szerint a halottakat a föld alá temetni kegyetlenség, mert a feledésre ítéli őket. Ezzel szemben az elfogyasztás a csoport testébe való visszaillesztést jelentette. Ez az ősi logika, bár ma elképzelhetetlennek tűnik, a paleolit hideg barlangjaiban születhetett, amikor a családi kötelékek és a tűz volt az egyetlen, ami az életet a semmitől elválasztotta. Még a fejlettebb társadalmakban is túlélte a szimbolikus kannibalizmus gondolata álcázva. A neolitikumban, amikor már létezett a földművelés és a templomok, a vérrel kapcsolatos rítusok és az emberi áldozatok továbbra is fennmaradtak. Ezekben a hús továbbra is a szent hordozója volt. Évezredekkel később a szervezett vallásokban ez a fogalom metaforává alakult. Enni egy Isten testét, inni a vérét, részt venni a szent áldozatban. A gyökér ugyanaz volt, a szentséget a hús által beépíteni. A prehisztorikus emberek számára, akik közvetlen kapcsolatban éltek a halállal, a tisztelet és a félelem közötti határvonal észrevehetetlen volt. Minden csontemlék volt, minden tűzoltár. Néhány helyen a régészek körkörös táncnyomokat találtak az elégetett emberi maradványok körül. Senki sem tudja, hogy az életet, a halált vagy mindkettőt ünnepelték-e. De az a tény, hogy az emberi test a rituálé középpontjává vált, valami alapvetőt mutat. A kannibalizmus többé nem volt eszköz, hanem az identitás és a transzcendencia szimbóluma lett. Háború és fajon belüli erőszak. Amikor a jég visszahúzódott és a föld újra lélegzni kezdett, a veszély nem tűnt el, csak átváltozott. Az óriási bestiák kihaltak, a gleccserek darabokra törtek, és a völgyekben és síkságokon elkezdtek találkozni azok az emberi csoportok, amelyek túléltek évszázadokat az éhségben. Ott, ugyanazon a jeges ég alatt, a neandervölgyi ember és a homo sapiens abbahagyta a klímával való küzdelmet, és egymással kezdett harcolni. Évezredeken át mindkét faj megosztotta az eurázsiai kontinenst. Találkoztak, figyelték egymást, eszközöket, sőt DNS-t is cseréltek. De ahogy a körülmények javultak, a területek értékessé váltak, és az átmeneti bőség felébresztette a kapzsiságot. Menedékül szolgáló barlangok, vízforrások, vadászterületek és halászhelyek korlátozott erőforrások voltak. A korlátozott erőforrások pedig erőszakot szülnek. A késői pleisztocén régészete tele van csenddel, de néhány lelet brutális tisztasággal beszél. Olyan lelőhelyeken, mint Saint-Césaire, Franciaország, Vindija, Horvátország, vagy Le Rocher de Villeneuve. Az emberi maradványok koponyatöréseket, szúrt sebeket és vágásokat mutatnak, amelyeket nem lehet vadászbaleseteknek tulajdonítani. A megkeményedett fadárdákat vagy a kovakőhegyeket nem csak zsákmány ellen használták, hanem más emberek ellen is. A testeket gondatlanul dobálták el, temetkezés vagy tisztelet nyoma nélkül. A neandervölgyiek, bár fizikailag erősebbek voltak, kevésbé voltak számosak. Kisebb szórtklánjaik a délről érkező, szervezett, alkalmazkodóképes sapiens csoportokkal szemben álltak, akik nyelvvel rendelkeztek a stratégia koordinálására. Egy hadsereg és határok nélküli korban a háború személyes, azonnali, törzsi volt. Egy támadás eldönthette egy egész közösség sorsát.
A mai Szudán területén található Jebel Szahába lelőhelyen több mint 60 egyén csontjai mutatják, amit egyes régészek az emberi történelem első dokumentált csatájának tartanak. Nyilak a csontokba ágyazódva, felemelt karok törése a védekezés közben, begyógyult és halálos sebek. Férfiak, nők és gyermekek vettek részt a több mint 13 000 évvel ezelőtti összecsapásban. Nincs nyoma elejtett állatoknak, csak emberek harca emberekkel. Ez volt a szervezett erőszak a mezőgazdaság és a királyságok előtt. A konfliktus nem csak fajok között zajlott. A sapiensek is egymással harcoltak. Ahogy a csoportok nőttek és a szövetségek felbomlottak, belső rivalizálás alakult ki. A vadászat és a terület határozta meg a túlélést, és az együttműködést az árulás váltotta fel. A németországi Ofnet barlangban 38 emberi koponyát találtak együtt elhelyezve, mindegyiken tompa hátsó sérülések. Sok közülük nőkhöz és gyermekekhez tartozott. A bizonyítékok szándékos mészárlásra utalnak. Egyik klán elpusztítása a másik által. A lefejezett testeket rendezetten helyezték el, talán figyelmeztetésként vagy trófeaként. A kannibalizmus és az erőszak elkezdett keveredni. Goyetben, Belgiumban az emberi csontok harci és lemészárolási nyomokat egyaránt mutatnak. Néhány koponyát közvetlenül a halál után törték össze, mintha a lefejezés és a fogyasztás ugyanannak a bosszú rituálénak része lett volna. A háború még a legprimitívebb formájában is az ellenség megalázását, emberi mivoltának megtagadását hozta magával. A paleoantropológusok ezt az időszakot a strukturált erőszak felé vezető átmenetként írják le. A csoportok már nem csak éhség miatt öltek, hanem hatalom demonstrálásáért, terület védelméért vagy versenytársak kiiktatásáért. Ebben az időben rögzült a másik fogalma. Ellenség az, aki másként beszél, aki nem osztozik a tűzön, aki elfoglalta a szükséges völgyet. Ez a mi és ők közötti különbségtétel a szervezett konfliktus születését jelentette. A fegyverek ugyanabban az ütemben fejlődtek, ahogy a haragosság. A csonthegyű lándzsákat vékonyabb lövedékek váltották fel, amelyek képesek voltak átfúrni bordákat vagy szemüregeket. Az árulások helyébe a közvetlen összecsapások léptek. Néhány lelőhelyen a testek szétszórva jelennek meg a barlangbejáratoknál, ami éjszakai támadásokra, meglepetésszerű rajtaütésekre vagy a menedék feletti irányításért folytatott harcokra utal. A halál stratégiává vált, nem következménnyé. A sapiensek számbeli és kommunikációs előnyükkel lassan kezdtek érvényesülni. Az együttműködési és tervezési képességük halálos ellenfelekké tette őket. Ahol a neandervölgyiek reagáltak, ők előre látták. Az erőszak abba hagyta, hogy ösztönös legyen, és racionálissá vált. Egy olyan világban, ahol az intelligencia határozta meg a túlélést, az elme váltotta fel az erőt. A genetikai bizonyítékok ugyanazt a történetet mesélik más eszközökkel. Az ősi DNS vizsgálatok feltárják, hogy a neandervölgyi populációk drámaian csökkentek a sapiensek tömeges érkezése után. Egyes esetekben keveredés történt, másokban helyi kihalás. E találkozások nyomai nem mind békés együttélésre utalnak. Számos helyen a sapiens és a neandervölgyi maradványok együtt jelennek meg, de konfliktus jeleivel. Törött csontok, fegyveres sebek, eltemetés nélküli testek. A kannibalizmus kísérhette ezt az erőszakot. Nem szükségből, hanem a dominancia szimbolikus gesztusaként. Az ellenség elfogyasztása a győzelem végső cselekedete volt. Eltávolítani őt a fizikai világból és magába szívni az erejét. Ebben a kontextusban a hús trófeává vált, a tűz pedig a hatalom színterévé. A háború legősibb formájában egyszerre volt azonnali és brutális. Nem voltak hadseregek, vezetők vagy becsület, csak túlélés és terület. De ebben a vér és félelem spiráljában az emberiség elkezdte felismerni magát, mint domináns faj.
Az ellenség a csoport meghatározására, az identitás megerősítésére és annak emlékeztetésére szolgált, hogy csak a legalkalmasabbak maradnak fenn. A pleisztocén végére a neandervölgyiek eltűntek. A Homo sapiens elfoglalta barlangjaikat, vadászták zsákmányukat és örökölték világukat. Ami az erőforrásokért folytatott versenyként kezdődött, evolúciós helyettesítésként fejeződött be, egy csendes háborúként, amely évezredeken át tartott. Egyetlen nagy csata sem jelezte a végét, csak egy sor összecsapás, éhínség és kitelepítés, amelyek kitörölték az egész fajt. Versengés vagy kiirtás, a neandervölgyi végső bukása. Körülbelül 40 000 évvel ezelőtt Európa jégtáblák, erdők és szürke völgyek mozaikja volt, ólomszürke ég alatt. Ebben a szélsőséges tájban történt az emberi történelem egyik legjelentősebb eseménye, a neandervölgyi emberek kihalása. Több mint 300 000 éven át ellenálltak a jégkorszakoknak, szárazságnak és természeti katasztrófáknak. A Homo sapiens érkezése azonban a vég kezdetét jelentette számukra. A fosszilis leletek szerint mindkét faj majdnem 5000 éven át együtt élt. Területeket osztottak meg a mai Franciaországban, Spanyolországban, Horvátországban és a Kaukázusban. Néhány helyen, például Nyugat-Európában olyan közel éltek egymáshoz, hogy valószínűleg érezték a másik tüzeinek füstjét. A kapcsolat elkerülhetetlen volt. És bár volt keveredés, ahogy a neandervölgyi DNS jelenléte a legtöbb modern emberben bizonyítja, ez a csere nem volt elegendő a kihalásuk megállítására. A pontos okok továbbra is vitatottak. Egyes tudósok szerint a sapiens egyszerűen ökológiai verseny révén felülmúlták őket. Számuk nagyobb volt, kommunikációs hálózatuk szélesebb, és jobban alkalmazkodtak a változó klímához. Mások úgy vélik, hogy közvetlen konfliktusok, háborúk és mészárlások zajlottak csoportok között. Minden esetre az eredmény ugyanaz volt. Fokozatos felváltás, tanúk nélküli eltűnés. A neandervölgyiek kifinomult képességekkel rendelkeztek. Csoportosan vadásztak, bonyolult eszközöket készítettek, ismerték a tüzet és valószínűleg alapvető nyelvet használtak. A sapiens azonban valami mást hozott magával. A kollektív képzelet, a nagyléptékű cselekvés koordinálásának és a mindennapokon túli tervezés képességét. Ez a kognitív előny lehetővé tette számukra, hogy nagyobb területeket foglaljanak el, és hatékonyabban használják fel az erőforrásokat. A versengés a vadászattal kezdődött. Dordogne völgyeiben vagy az ibériai félsziget északi részén a zsákmány ugyanaz volt. Bölények, szarvasok, vadlovak, míg a neandervölgyiek közvetlen rajtaütésekkel vadásztak, a sapiens csapdákat állított és követte a vándorlási mintákat. Minden sapiens győzelem kevesebb ételt jelentett a többieknek. Egy olyan környezetben, ahol az éhség törvényt jelentett, a hiány halált jelentett. A neandervölgyi populációk elkezdtek feldarabolódni. A genetikai bizonyítékok drasztikus diverzitás csökkenést mutatnak, ami kis endogám csoportokra utal. Az endogámia gyengítette egészségüket és csökkentette alkalmazkodó képességüket. Eközben a sapiens tovább mozgott, információt cserélt és keveredett a törzsek között. A társadalmi rugalmasság lett a legjobb fegyverük. Néhány lelőhelyen az erőszak nyomai többet jeleznek, mint puszta versenyt. Saint-Césaire-ben egy fiatal neandervölgyi csontváza perimortális töréseket mutat, amelyek fegyverütéseknek felelhetnek meg. Les Roches de Villeneuve-ben egy koponya tökéletesen kerek homloklyukat mutat, valószínűleg dárda okozta. Bár nincs bizonyíték rendszeres háborúra, ezek a jelek alkalmi összecsapásokra, területi konfliktusokra vagy bosszúra utalnak. A kihalás lehetett ökológiai és harci is egyaránt. A neandervölgyi vereség pszichológiai is volt. A sapiensek szimbólumokkal, művészettel és nyelvvel kommunikáltak. Állatokat festettek a barlangok falára, női figurákat faragtak, testüket okkerrel díszítették.
A művészet nem csak a szépséget fejezte ki, a társadalmi kohézió eszköze, az identitás és cél közvetítésének módja volt. Ehhez képest a neandervölgyiek nem rendelkeztek ilyen mély, szimbolikus kultúrával. Egy olyan világban, ahol az együttműködés garantálta az életet, a sapiens képes volt mítoszokat alkotni, a neandervölgyiek alig tudtak ellenállni. A különbség egyre nyilvánvalóbbá vált, ahogy az éghajlat romlott. Amikor a hideg, erőszakos hullámokban tért vissza, a sapiens újra csoportosult, vándorolt és megosztotta az erőforrásokat. A neandervölgyiek, akik a hegyi rejtek helyeikben rekedtek, fokozatosan eltűntek. Néhányan elszigetelt menedékekben, például Gibraltáron körülbelül 37 000 évvel ezelőttig maradtak, ahol az utolsó egyedek tüzet és eszközöket hagytak maguk után, mielőtt vonaluk örökre kihalt volna. Hosszú ideig úgy hitték, a kihalás gyors volt, de a legújabb adatok lassú és egyenetlen folyamatot mutatnak. Egyes helyeken a sapiensek olyan barlangokat foglaltak el, amelyek generációval korábban még neandervölgyiekhez tartoztak. Másutt a régészeti rétegek váltakozást mutatnak. Egyik kultúra a másik fölött, mintha a változás fokozatos, majdnem hangtalan lett volna. Ebben az átfedésben rejlik a tragédia. Egy faj nézi, ahogy egy másik helyettesíti, anélkül, hogy megértené, miért. Néhány kutató még sötétebb forgatókönyvet javasol, erőltetett asszimilációt. A neandervölgyiek, számukban alulmaradva, kis arányban integrálódhattak a sapiens csoportokba, genetikailag feloldódva, amíg el nem tűntek. Nem volt nyílt kiirtás, hanem felszívódás, egyesüléssel történő eltűnés, de az erőszak is jelen volt. A talált hibrid maradványok néhány gyermekcsont törését mutatják, ami konfliktusokra vagy gyermekgyilkosságra utal, mintha a kevert utódokat egyik faj sem fogadta volna el. A neandervölgyiek végzete valószínűleg ezeknek a tényezőknek a kombinációja volt. Versengés, elszigeteltség, genetikai gyengeség, klíma és agresszió. Kis vereségek sorozata halmozódott fel a feledésig. Nem volt végső csata, sem pontos pillanat. Csak lassú eltűnés a jég és az emberi fejlődés súlya alatt. Ennek ellenére valami megmaradt belőlük. Minden modern genom tartalmazza örökségük nyomait, DNS fragmentumokat, amelyek hatással vannak a bőrre, az immunitásra és még a hideghez való alkalmazkodásra is. A neandervölgyiek nem haltak meg teljesen, bennünk élnek tovább, de a világuk, a tűz szemlélésének módja, a csend primitív értelmezése kihalt. A vadász elméje evolúciós pszichológia. Messze azelőtt, hogy templomokat építettünk vagy történeteket írtunk volna, az ember megtanult figyelni, várni és ölni. Ebben az ősi létezési formában született meg a vadász elméje, egy pszichológiai struktúra, amely még ma is él a modern agy legmélyebb rétegeiben. Százezredekig mind a neandervölgyi, mind a homo sapiens az leselkedés, a stratégia és az ellenőrzött erőszak szabályai szerint élt. De ami ösztönként kezdődött, az gondolkodássá alakult. A vadászat több volt, mint táplálékforrás. A társadalmi és érzelmi élet tengelye volt. Körülötte alakultak ki a szerepek, a hierarchiák, az együttműködés és a félelem. Aki vadászott, vezetett, aki figyelt, tanult. Aki meghalt, emlékeztette a többieket a tétre. A túlélés a környezet olvasásának képességén múlt. A zsákmány mozgása, a szél iránya, a hó jelei. Ez a folyamatos veszély és lehetőségolvasás formálta az agyat, amely előrelátásra, tervezésre és mindenekelőtt az agresszió kontrollálására lett tervezve. Az evolúciós pszichológia ezt a folyamatot a stratégiai gondolkodás eredetének írja le. A vadásznak meg kellett értenie, hogy az erőszak nem lehet impulzív, pontosnak, hatékonynak és racionálisnak kell lennie. A siker azon múlott, hogy az empátiát nem erkölcsi erényként, hanem eszközként használja, megérteni a zsákmány viselkedését a predikcióhoz.
Ugyanez a hideg empátia lett a későbbi emberi kapcsolatok alapja, ahol a másik megértése azt is jelentette, hogy uralni lehet. A tűz, amely a barlangokban a csonkított zsákmány testét világította meg, a memória tere is volt. Ott az első emberek mentálisan rekonstruálták a vadászatot, a hibát, a sebesülést, az álcázást. Minden történet túlélési leckét, de érzelmi összetartozást is jelentett. A nyelv megjelenésével ez a memória felerősödött. A vadász történetek nem csak tanítottak, identitást teremtettek, erősítették a hovatartozás érzését, így a vadász elméje az ember narratív elméjévé vált. De az empátiának volt határa. Az érzelmi kör a klán tagjainál ért véget. Annak túloldalán a másik árnyék, fenyegetés, potenciális zsákmány volt. Ez a szelektív empátia kulcsfontosságú volt az erkölcs evolúciójában. Nem mindenki védelmére alakult ki, hanem a belső együttműködés biztosítására. Az együttérzés a kollektív önzésből született. Az altruizmus nem szellemi erény volt, hanem biológiai stratégia a csoport összetartására. Ennek a pszichológiai struktúrának a szívében ellentmondásos elv lakozott. Az ölés és a gondoskodás képessége ugyanabban a késztetésben együtt élt. Régészek találtak bizonyítékokat együttérzésre őskori maradványokban, fogyatékos vagy idős egyének, akik a csoport támogatásának köszönhetően túléltek. De ugyanabban a geológiai rétegben emberi csontok is megjelennek, kannibalizmus miatt törve. Az emberiség eredetétől fogva a védelem és a kegyetlenség között ingadozott. A vadászat tökéletesítette az érzékeket. A periférikus látás, az éles hallás, a részletekre való figyelem. De valami immateriálisat is művelt, a halál előrejelzését. Egy zsákmány vagy egy lándzsával átdöfött társlátása primitív megértést keltett a törékenységről. Ebből a tapasztalatból született a szimbolikus gondolkodás, a megmagyarázhatatlan magyarázatának szükségessége. Minden tetem táplálta a testet, de a félelmet is. És ebből a félelemből született a vallás. Az emberi agy, különösen a Homo sapiensé, olyan kapcsolatokat fejlesztett ki, amelyek az érzelmet a tervezéssel kötötték össze. Az erőszak többé nem csupán kitörés volt, hanem a túlélés eszközévé vált. A vadász megtanult ölni gyűlölet nélkül, kontrollálni az impulzusokat, a halált a természetes egyensúly részének tekinteni. De ennek az irányításnak ára volt, bármely cselekvés igazolásának képessége, ha szükség volt rá. Ez a morális rugalmasság volt a sapiens evolúciós sikerének alapja. Lehetővé tette számára, hogy bármilyen körülményhez alkalmazkodjon, a hullák elfogyasztásától a temetési rítusok létrehozásáig. A vadász agya, amelyet a hiány formált, megtanulta racionalizálni a rémületet. Írásos szabályok nélküli környezetben az emberi elme megalkotta a sajátjait, védje a közösségét, semmisítse meg az ellenséget, használjon ki mindent, amit a természet kínált, még a halottak testét is. A modern pszichológia ezt az örökséget sok mai érzelem alapjaként találja. A félelem, az agresszió, az együttműködés és az áldozathozatal egy paleolitikumig visszanyúló neurális hálózatba van beírva. Abban az időben minden döntés, hogy megöle valakit vagy sem, meghatározhatta a csoport túlélését. Az erkölcs nem az ösztön elleni ellentétként született, hanem annak kiterjesztéseként. Az iraki Sanidar fosszíliái között egy virámpollenbe burkolt neandervölgyi maradványai a halottak iránti tisztelet gesztusát mutatják, az első gyászforma. Más lelőhelyeken azonban az emberi testeket feldarabolták, főzték vagy elégették. Ez az ellentmondás azt a pontot tárja fel, ahol az emberiség megtanulta érezni anélkül, hogy abba hagyta volna a pusztítást. Az együttérzés és az erőszak evolúciós nővérek ugyanabból az agyból születtek, amely megtanult vadászni a túlélésért. A folyamat egy pontján, a
a vadász tudatára ébredt hatalmának. Rájött, hogy dönthet mások életéről, és hogy ez a döntés megkülönbözteti a vadállatoktól. A zsákmány feletti uralom az élőhely feletti uralom is volt, és ebből az érzésből valami mélyebb született, a mindent irányítani akarás. A vadászat nem csak a testet, hanem a gondolkodást is formálta. Az együttműködés, a nyelv és a képzelet a tervezett gyilkosság szolgálatában fejlődött. Minden eldobott lándzsa az értelem kiterjesztése volt. A vadász elméje nem tűnt el a földművelés megjelenésével, sem a civilizáció hajnalával. Megmaradt minden félelem reflexben, minden versengési ösztönben, minden törzsi reakcióban az eltérő iránt. Ez a láthatatlan öröksége azoknak az időknek, amikor a másik húsának ára volt az élet. A gleccserek visszahúzódtak, a klánok eltűntek, de az agy, amely megtanult túlélni a barlangok sötétjében, még mindig ott van minden döntés mögött, emlékeztetve arra, ami volt. A test, mint erőforrás. A paleolitikum barlangjainak sötétjében az emberi test nem volt szent. Anyag volt. Amikor eljött a halál, akár éhség, hideg vagy erőszak miatt, a tetem nem mindig emlékké vált, hanem erőforrássá. A hús, a zsír, a csontvelő, az inak és a csontok alapanyagként szolgáltak a túléléshez. Egy olyan világban, ahol minden szál hasznos lehetett, az emberi test a természetes ciklus részévé vált. Étel, eszköz, menedék. A régészeti leletek ezt a pragmatizmust olyan nyers őszinteséggel mutatják, ami ma is kényelmetlen. Olyan helyeken, mint El Cidrón Spanyolországban, vagy Mola Guerci Franciaországban, az emberi csontok nem csak a hús lehúzásának nyomait mutatják. Egyeseket csiszoltak és élesítettek tűk vagy kaparók készítéséhez. A comb és sípcsontok sűrűségük miatt vágóeszközökké váltak, a bordák improvizált pengékké. Bizonyos esetekben a csigolyákat medálként vagy dísztárgyként használták. Ez nem áthágás volt, hanem szükségszerűség. Fémek és bőséges fa hiányában az emberi csont egyszerűen egy újabb anyag volt. A test még halála után is szolgált. A testzsír, ami gazdag energiában primitív üzemanyagként szolgált. Néhány lelőhelyen fekete köveket és zsíros maradványokat találtak, amelyek emberi szövetekkel voltak kompatibilisek. A zsír növényi rostokkal keverve táplálhatta a kis lángokat, amelyek életben tartották a túlélőket a végtelen jeges éjszakák alatt. Ebben a túlélési gazdaságban semmi sem veszett kárba. Az inak és a bőr is értéket képviseltek. A száraz inak erősek, rugalmasak voltak és kötélként szolgáltak dárdák összekötésére vagy kőhegyek rögzítésére. Az emberi bőr, bár törékeny, ideiglenes borításként vagy kötszerként használható volt. Az apró vágások nyomai a test nem tápláló részein, mint a csukló vagy a boka, a puha szövetek szisztematikus eltávolítását sugallják. Az ő nézőpontjukból ezek az cselekedetek nem voltak brutálisak. Egy olyan korban, amikor a test csak a környezet része volt, a halottakat visszaforgatták az élet körforgásába. A megszentségtelenítés fogalma nem létezett, a halál folytonosság volt. Enni, égetni vagy eszközzé alakítani a testet nem volt tiszteletlenség, hanem a fennmaradás módja. Néhány lelet még gyakorlati hierarchiára is utal. A fiatal és egészséges testeket leginkább kihasználták. Húsuk több fehérjét, csontjaik több velőt tartalmaztak. Az időseket viszont eltemették, vagy elhagyták. Bizonyos csoportokban a gyermekeket kétértelmű gondossággal kezelték. Szimbólumokkal temették, vagy válság idején elsőként fogyasztották. Így az emberi test az energia értékmutatójává vált. A Góf barlang régészei különösen zavaró bizonyítékot találtak. Néhány emberi csont a főzés mellett szándékos élezés nyomait mutatja. Olyan eszközökké váltak, amelyeket később más testek feldolgozására használtak. Az emberi csontokból eszköz készítése, majd más embereken való használata a végső pragmatizmust mutatja, ahol az ember és az anyag közötti határ teljesen elmosódik. A koponyák több célra szolgáltak.
A rituális kannibalizmus kontextusában edényekké alakították őket, funkcionális tárolóként is szolgálhattak víz vagy zsírtálként. Bizonyos esetekben a szélüket simították a vágások elkerülése érdekében, technikai részlet, ami tudást és célt mutat. A kezek és lábak, törékenyebbek, ritkán maradnak fenn. Valószínűleg egészben fogyasztották, csontostul. A test teljes kihasználása a túlélés határához alkalmazkodott mentalitást tükrözi. A paleolitikumban az élet azon múlt, hogy mennyire tudtak hasznot húzni minden elérhetőből. Az emberi és a természetes határa nem létezett. A test nem szimbólum volt, hanem élő anyag, amely még halála után is a csoport szolgálatában állt. Ez a gyakorlati, érzelemmentes húsfelfogás előrevetíti azt a technikai gondolkodást, amely évszázadokkal később lehetővé tette fegyverek, eszközök vagy ruházat készítését bármely rendelkezésre álló forrásból. A prehisztorikus csontok nitrogén-izotóp vizsgálatai azt mutatják, hogy az emberek szinte kizárólag húsevő étrendet folytattak, hasonlóan a farkasokhoz vagy oroszlánokhoz. Ebben a kontextusban az emberi hús nem volt tabu téma, hanem pótlék. Ha egy rénszarvas vagy mamut teste táplálékot és anyagot biztosított, az emberi test ugyanazt tette, ugyanaz a hús, ugyanaz a csont, csak közelebb. Idővel a test kettős értéket nyert, energetikai és szimbolikus. A holtak csontjai, amelyek a menedékekben lógtak vagy a tűz mellett voltak elhelyezve, kézzelfogható emlékeztetőként szolgáltak a csoport folytonosságára. Néhány helyen a koponyákat okkerrel festették, vagy lapos kövekre helyezték, mintha élő jelenlétet tartanának fenn. A hasznosság keveredett az emlékezettel. Mások testét enni, használni vagy kiállítani az önmegerősítés egyik formája volt. A klán a saját tagjainak köszönhetően élt tovább. Ebben az emberi test teljes körű felhasználásában található az emberiség legősibb gondolkodásának gyökere, a teljes ciklus elfogadása. Nem volt különbség a halott és a születő, az evett és az, ami volt között. A holttest a csoport utolsó hozzájárulása volt, a végső átadás a tűznek vagy az élők szájának. A későbbi civilizációk tabuval, vallásokkal és erkölcsökkel törölték ezt a logikát. De a történelem rétegei alatt ez a mentalitás fennmaradt. Még ma is, az emberi elmében a test gyakorlati és szimbolikus dimenziót őriz, forrás, határ, identitás. A paleolitikus emberek nem tudták, hogy egyszerre anyagi és spirituális gondolkodás alapjait fektetik le. Csak cselekedtek, engedelmeskedve a világ legrégebbi törvényének, semmit sem szabad pazarolni. Ebben a csendes elfben a test tárggyá és eszközzé vált, hússá és jelképé, életté és erőforrássá. Homályos határvonal mi és ők között. Az emberiség hajnalán, amikor a törzsek a pleisztocén fagyos völgyeiben bolyongtak, nem létezett a nemzet vagy törzs fogalma. Csak a csoport létezett, egy kiterjedt család, amelyet vér, tűz és félelem kötött össze. Minden, ami ezen a körön kívül volt, ismeretlen volt, és az ismeretlen veszélyes. Így született az emberi gondolkodás legrégebbi határa, a mi és az ők közötti különbség. Ez a felosztás nem morális vagy ideológiai volt, biológiai. Az emberi csoportok azonnali felismerésre támaszkodtak. Tudni, ki osztozik az ételen és ki ölhet meg. Az empátia túlélési eszköz volt, nem univerzális erény. Az antropológusok ezt parochiális empátiának nevezik. A képesség, hogy csak azok iránt érezzünk együttérzést, akik ugyanahoz a törzshöz tartoznak. A többiekben az agy fenyegetést látott. Ez a kognitív korlátozás, amely ma is fennáll az emberi érzelmi struktúrában, a jégkorszak napjaiban alakult ki. A barlangokban, ahol a tűz égett, a családias arcok biztonságot jelentettek. De egy eltérő sziluett, egy más nyelv vagy egy ismeretlen testfestés elegendő volt a bizalmatlanság aktiválásához. A csoportok közötti találkozások ritkán voltak békések.
Néha eszközöket vagy párt cseréltek, máskor távolról figyelték egymást, amíg egy lándzsa meg nem törte a csendet. Az evolúció törzsi elmével formálta az embert, amely programozva volt a szövetséges felismerésére és az idegen eltávolítására. A Jebel Sahaba vagy az Ofnet barlang lelőhelyein talált maradványok tanúskodnak erről a mentalitásról. A testeken dobó fegyverek okozta sérülések, törések és lefejezések láthatók. Nem szervezett háborúk voltak, hanem támadások a közösségek között, amelyek ugyanazt a fajt, ugyanazt a húst és ugyanazt a félelmet osztották. Bennük rejtőzik az emberi lény paradoxona. Az erőszak nem az abszolút különbségből, hanem a hasonlóságból fakadt. Minél hasonlóbbak voltak, annál veszélyesebbek voltak magukra nézve. A neandervölgyi és a homo sapiens is e logika szerint küzdött. Mindketten emberek, mindketten intelligensek, mindketten tudatosak. De a sapiens nyelve, művészete és összetettebb együttműködése expanzív erővé tette őket, míg a neandervölgyiek kis családi magjaikba zárva maradtak. A sapiens számára a többiek fenyegetést jelentettek a területükre. A neandervölgyiek számára az újonnan érkezők behatolók voltak. Senki sem tekinthette a másikat egyenlőnek. A mi és ők közötti vonal a testeken volt jelölve. A testfestések, rituális hegek, nyakláncok vagy csonddíszek az identitás megkülönböztetésére szolgáltak. Ezek voltak az első egyenruhák, az első zászlók. A paleolitikum szimbolikus dzsungelében a test előbb beszélt, mint a szó. És aki nem osztotta ezt a vizuális nyelvet, kívül maradt a csoporton, kiszolgáltatva az elutasításnak vagy a halálnak. A kognitív antropológia azt sugallja, hogy ez a mentális határ kulcsfontosságú volt a társadalmi evolúcióban. Az intenzív csoporton belüli együttműködés lehetővé tette a szervezett vadászatot, a védelmet és a gyereknevelést. De ez ősi idegenellenességet is szült, az ösztönös késztetést, hogy gyanakodjunk a külföldiekre. Ugyanez az érzelmi struktúra, amely magában foglalta a sajátok védelmét és az idegenek iránti bizalmatlanságot, volt az alap, amelyre minden későbbi társadalom épült, a nomád klánoktól a birodalmakig. Néhány régészeti lelőhelyen emberi maradványokat találtak szelektív kannibalizmus jeleivel. A csontok a helyi csoporthoz nem tartozó egyénekhez tartoztak, akiket a táplálkozás vagy morfológia különbségei alapján lehetett felismerni. Lehetséges, hogy a fogyasztásuk nem csak az éhség miatt történt, hanem a törzsi hatalom megerősítésének szándékával. Az idegen megevése egyenlő volt a fenyegetés megszüntetésével és az erejének átadásával. Így a kannibalizmus a törzsi szemlélet kiterjesztésévé vált. Egy gesztus, amely szimbolikusan eltörölte az idegenséget. A morális határ ekkor kezdett kialakulni. A csoport tagjának halála gyászt váltott ki, az idegené nem. A paleolit tűzénél az érzelmek megoszlottak a belső együttérzés és a külső erőszak között. Ez a morális kétértelműség minden jövőbeli etika alapja lett. Az emberek megtanulták, hogyan igazolják az agressziót a hovatartozás nevében. Az erőszak legitimnek számított, ha a csoportot szolgálta, és elítélendő volt, ha sajátjaikat érte. A differenciált temetkezések felfedezése megerősíti ezt az elképzelést. Egyes egyéneket gondosan temettek el, okkerrel és díszítésekkel borítva, míg másokat elhagytak vagy feldaraboltak. A régészek úgy értelmezik, hogy ez a különbség nem csak a hierarchiától, hanem a hovatartozástól függött. Az idegeneket, ellenségeket, azokat, akiket nem ismertek el a mieinknek, még a pihenés jogától is megfosztották. Az empátia határokat szabott, és a halál nem lépte át azokat. A nyelv fejlődésével felerősítette ezt a felosztást. A másik megnevezése volt az első kizáró aktus. A szavak kategóriákra osztották a világot. Szövetséges, ellenség, idegen. Minden kifejezéshez érzelem, parancs, igazolás társult. A sapiens megtanulta, hogy elég egy szót kimondani, hogy a társát prédává változtassa.
A nyelv szimbolikus hatalma miatt az idegenség ideológiai lett, mielőtt politikai lett volna. Ez a mi és ők közötti megosztottság nem tűnt el a neandervölgyiek kihalásával. A civilizációval fejlődött tovább. Ugyanazok az agyi mechanizmusok, amelyek a barlangban ismert arcok felismerésére szolgáltak, a modern elmében is aktívak maradtak, reagálva a csoport, kulturális vagy megjelenési különbségekre. A modern tudomány megerősíti. Az emberi agy az idegent hasonló mintázatokkal dolgozza fel, mint a veszély észlelését. Ez közvetlen öröksége annak az időnek, amikor az ismeretlen halált jelenthetett. A paleolit emberek nem tudták, hogy a társadalmi konfliktus alapjait teremtik. Miközben védték a sajátjaikat és támadták a másokat, meghatározták a jövő érzelmi struktúráját. A hovatartozás érzése, az identitás, a diszkrimináció, a háború és az empátia ebből a gyökérből született. A tűz, amely melegítette a csoportot, az ellenség elégetésére is szolgált. Miért éltük túl mi? Kb. 40 000 évvel ezelőtt Európa és Ázsia utolsó menedékeiben elnémultak a hangok, amelyek nem a mieink voltak. A neandervölgyi, a deniszovai és más hominidák nyomai lassan eltűntek, mint a tűz után a levegőbe szálló füst. Csak egy faj maradt, hogy emlékezzen minden más csendjére, a Homo sapiens. Győzelmük nem volt azonnali vagy dicsőséges. Lassú folyamat volt, biológiai, kulturális és pszichológiai. Túlélésünk történetét nem csak az erő vagy az intelligencia magyarázza, hanem azoknak a tényezőknek az összessége, amelyek együtt könyörtelenné és alkalmazkodóvá tettek minket. A sapiens nem volt a legerősebb, sem a legnagyobb, sem a leghidegtűrőbb. De ő volt az, aki a legjobban tudott együttműködni, képzelődni és alakítani a környezetét. A fosszíliák és az ősi DNS feltárják, hogy a sapiens döntő előnnyel rendelkezett, genetikai sokféleséggel. Míg a neandervölgyiek a kis endogám csoportok elszigeteltségét szenvedték, a sapiens kiterjedt hálózatokat alakított ki, amelyek távoli közösségeket kötöttek össze. Ez a folyamatos gén- és tudáskeverék védte őket a betegségektől, mutációktól és helyi katasztrófáktól. Ahol egy klán meghalt, egy másik új vért és különböző eszközöket hozott. A túlélés hálózattá vált, nem menedékké. A nyelv felerősítette ezt a hálózatot. Szavakkal a sapiens átadhatta az utasításokat, figyelmeztetéseket, történeteket. Nem csak kommunikáció volt, kollektív emlékezet. A vadász megtaníthatta a gyereket, hogyan kövesse az áldozatot, amelyet soha nem látott. A tűz iskolává vált. A neandervölgyiek, bár képesek voltak artikulált hangokat kiadni, nem rendelkeztek ugyanolyan szimbolikus összetettséggel. Tudásuk minden generációval elhalt, a miénk viszont nőtt. Ez az átadás felgyorsította az innovációt. Néhány generáció alatt a sapiens új eszközöket talált ki, tökéletesítette a csapdás, hálós és dobólándzsás vadászatot. Megtanulták használni a csontot és az elefántcsontot, fonni a rostokat, varni a bőrt. A művészet, amely a neandervölgyiek számára alkalmi volt, mindennapossá vált. A barlangfalakat állatok, kezek és alakok töltötték meg. Ezek a képek nem csak díszek voltak, vizuális üzenetek, vadász emlékek, identitásjelek, hovatartozás szimbólumai. A művészet és a vallás, a sapiens terjeszkedés láthatatlan fegyverei voltak. Jelentések létrehozása lehetővé tette a szélesebb közösségek összekapcsolását egy közös történet alatt. Az együttműködés abbahagyta a rokonságon való alapulást, és a közös hitre épült. Ez a kognitív ugrás mindent megváltoztatott. A sapiens százakból, akár ezrekből álló csoportokba tudott szerveződni anélkül, hogy személyesen ismerték volna egymást. Amit összekapcsolt, az a képzelet volt, és a jég és hiány világában a képzelet erősebb volt, mint az erő. Hatékonyabbak voltak a félelem kezelésében is. A sapiens hosszú távú tervezésre képes elmét fejlesztett ki,
Képes volt elhalasztani az azonnali jutalmat a jövőbeni túlélés érdekében. Ez a képesség, hogy a holnapra gondoljanak, lehetővé tette számukra az élelem tárolását, a téli vándorlást, a szilárdabb menedékek létrehozását és a különböző éghajlatokhoz való alkalmazkodást. Míg a neandervölgyiek az áldozat visszatérésére vártak, a sapiens már követte őket. A különbségek a klímaváltozással felerősödtek. Amikor a hőmérséklet csökkent és a termékeny földek összezsugorodtak, a sapiensek vándorolni kezdtek, új horizontokat keresve. A neandervölgyiek ezzel szemben ugyanazon területeken maradtak. Tudásuk helyi volt, világuk korlátozott. A sapiens kíváncsiságtól és felfedező ösztöntől vezérelve hegyeket, sivatagokat és tengereket keresztelt át. Ez a nyughatatlanság tette őket a bolygó utazó fajává. De a győzelem nem csupán külső volt. Elméjükben a sapiens kifejlesztett valamit, amit egyetlen más faj sem ért el, a kiterjesztett öntudatot. Tudta, hogy meg fog halni, mégis a jövőt tervezte. Ez a feszültség, a halál bizonyossága és az élet iránti vágy között szimbolikus gondolkodást, mítoszt, vallást és etikát szült. A végtudata kultúrát teremtett, és a kultúra biztosította a folytonosságot. A csoportok közötti együttműködés, az árucsere és a társadalmi tanulás egyre sűrűbb hálót hozott létre. Ott, ahol a neandervölgyiek a véletlenre támaszkodtak, a sapiensek másokra támaszkodtak. Ez az egymásra utaltság volt az ő nagy erejük. Ellenséges világban az a ember, aki osztott, többet élt túl, mint az, aki elszigetelődött. Az egyéni önzés továbbra is létezett, de egy új törvénynek volt alárendelve, a kollektív túlélésnek. A kannibalizmus, amely az első évezredekben kétségbeesett eszköz volt, kezdett visszaszorulni. Az emberi test már nem táplálék volt, hanem szimbólummá vált. A halottak tisztelete, a rituális temetések és a temetési ajándékok egy új érzékenység megszületését jelezték. Már nem csupán az életről volt szó, hanem az élet értelmének megadásáról. Ez a pszichológiai változás volt az igazi evolúciós ugrás. Az öntudat ára azonban magas volt. Az empátiával gyűlölet jött, az együttműködéssel háború. Az az elme, amely megtanulta koordinálni az összetett vadászatokat, a mészárlások megszervezését is megtanulta. A sapiensek nem azért pusztították el a neandervölgyieket, mert kegyetlenek voltak, hanem mert megtehették. Intelligenciájuk, rugalmasságuk és relatív moráljuk megállíthatatlanná tette őket. Minden előrelépés új uralomformát hozott magával. Amikor az utolsó neandervölgyiek eltűntek a Gibraltári fok partjairól, a sapiensek már 3 kontinensen uralkodtak. Átkeltek folyókon, tengereken és sivatagokon. Terjeszkedésük természeti erő volt. Mögöttük fosszíliák, hamu és csend maradt. Minden helyen, ahol a tűz kialudt, másik lángra kapott. A bolygó megtalálta új örökösét. A kérdés nem csupán az, hogy miért éltük túl mi, hanem hogy mennyibe került ez a túlélés. Az emberiség története azzal az aktussal kezdődött, hogy a másiktól szükséges dolgokat, legyen az hús, tűz vagy terület, elvették és az élet nevében igazolták. Ez a logika ma is él, rejtve a fejlődés, a moralitás vagy a civilizáció mögé. Ami a sapienseket megkülönböztette, nem a jóságuk volt, hanem az a képességük, hogy racionalizálják az erőszakot és renddé alakítsák. Ebben a törékeny egyensúlyban az empátia és a dominancia, az együttműködés és a kiirtás között az ember megtanulta építeni a világot. Azoknak a csontjai, akik nem élték túl, a föld alatt maradtak, de árnyékuk bennünk maradt. Félelmeinkben, reflexeinkben, a világ mi és ők közötti felosztásának késztetésében. Így a paleolitikum végének hatalmas csendjében csak egy faj maradt talpon, figyelve a tüzet, és megértve, hogy már nincs riválisa. Meghódította a földet, de örökölt valami sötétebbet is.
Azt a bizonyosságot, hogy a túlélés érdekében valaha magát kellett felfalnia.